Az a fantasztikus a színházban, hogy ugyanazt a szöveget mondja el az ember, de mégis az egész együtt lüktet mindig a közönséggel. Tehát egy kicsit ők úgy állítgatnak rajta. Ezek nagyon pici állítások, de hogy minden előadás ettől egy kicsit más, hiszen más közönség van ott, máshogy reagálnak, és egymásra is hatással vannak egyébként. Ez most már több mint 10 éve megy, ugye, nem is tudom, 12 lassan, és hogy bele is öregettünk ezekbe a szerepekbe, és mégis működik. Nem tudom, szeretnek minket, ez csodálatos. Én már 12 éve vagyok ebben a darabban, a kezdete óta. Már sok mindenkit elvesztettünk. Azért hadd mondjam el, hogy Tóth Judit az egyik, ő még köztünk van, csak már nem tud dolgozni. Andai György, akit elvesztettünk, ő volt az első halottunk. És aztán voltak, hogy szerepváltások, és beszálltak, kiszálltak. Én eredetileg maradtam, és ma jött eszembe, hogy én 89 leszek szeptemberben, és amikor ezt a darabot elkezdtem, már akkor is 70-en túl voltam, és futottam a lépcsőn le-föl, megáll, és most csak döcögve tudok menni, mert nagyon fájnak a lábaim, és az öregség egy pocsék dolog, de itt azért mindig az ember megtelik, mert épp ma mondtam a lányomnak, hogy én ezt már igazából csak a kollégáim miatt szeretem. Mert nagyon jó a közönség, mindig szeretnek bennünket, de olyan jó találkozni velük. És hogyha voltak is kifogásaink egymás ellen, azért együtt lenni nagyon jó. És a közönség mindig olyan hálás. És sokszor kapok nyílt színit, és az is nagyon jó, mert engem már ez tart életben. Mindig olyan, mint egy beugrás, nekem mindig olyan. De nagyon szeretek a csajokkal együtt lenni, meg az egész környezettel. De azért mindnyájan úgy készültünk, hogy mégiscsak egy jubileum van. Hát csak ennyi. Igen. De mi úgyis úgy szeretünk együtt lenni, hogy kidumálunk mindent, ami eltelik itt egy hét alatt, 2 hét alatt. Mindenképpen egy különleges nap, mert hát ilyet ritkán ér meg. Én nekem nem volt még ilyenem, 250. nem volt, bár az életre valók is most már több vannak 200-on, úgyhogy van esély rá, hogy esetleg betöltjük, de ez azért egy nagyon nagy széria. És úgy épp ma gondoltam arra az emberiek, hogy belegondol, hogy mennyi minden történt ez alatt, a 12 év alatt. Akár a magánéletében az embernek, akár itt, ahogy elvesztettünk kollégánkat, meg minden furcsa érzés. Nem tudjuk megfejteni ezt, nem is kell megfejteni, hogy ezt miért szeretik ennyire, de nagyon szeretik. Ez a jó. Nagyon jó. Ha megfejtenénk, talán nem lenne ennyire jó. Engem azt tölt fel, ha jó egy előadás. Az, hogy a közönség aztán mit szól hozzá, az az ő dolga. De tényleg, nem feltétlenül ugyanaz a gondolatunk néha. De ez nem baj. Ők azt csinálnak, amit akarnak. Én örülök, hogyha ők örülnek, de én nem mindig annak örülök, aminek ők örülnek. Nagyon jó volt, és tudod, 250, eleve 10, nem tudom, 1, 2. Na most azt számoltam, hogy én ebből azért ki kell vonjak, mert amikor harmadik babámmal ugye otthon voltam, és akkor beugrott Akata, aztán a Kata maradt, de amit még érdekes módon köszönhetek a darabnak, az nekem a Szonya, Oroszlán Szonya barátsága, mert együtt öltöztünk, és azóta az így megmaradt. Tehát, meg hát rengeteg minden történt mindenkivel, úgyhogy ez már egy ilyen hosszú emberöltős lassan, de nagyon jó. Jaj, most mi átbőgöm magam, és ez tök sziki, hogy amikor felálltak a nézők és tapsoltak nekünk, én tényleg csak azt mondtam, hogy Istenem, csak ebből még adj sokat, hogy legyünk egymásnak, mert ez
mert ez egy nagyon-nagyon különleges csapat. És akármennyire is fáradtan értem be, mert ma kertészkedtem, de tudtam, hogy ez egy ünnepnap. Ez nekem egy ünnep, és nagyon hálás vagyok őszintén.